ölelj át minden gyermeket, és mindenütt a nagyvilágon örüljenek az emberek. Harangok, tiszta zengő hangja, kísérje minden éneket, csituljon a szívek haragja, s várjuk a legszebb ünnepet. Betlehemben feszülőben játszol van,
kis Jézusnak. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a lelkeddel. Adi Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, meszte zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a Nagyisten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermekszívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra, és a gyarló ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a föld élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádna az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom. A mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, minden kor szűzmáját, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok élettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen.
hogy kövessük annak példáját, akit ma tisztelünk. Tanuljuk meg szeretni ellenségeinket, hiszen ma Szent István vértanú mennyei születése napját ünnepeljük, aki üldözőjéért is tudott imádkozni. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent lecke az apostolok cselekedeteiből. Abban az időben István kegyelemmel és erővel eltelve csodákat és jeleket művelt a nép körében. Erre a libertinusok, cireneiek, alexandriaiak, kilikiaiak és ázsiaiak zsinagógáiból némelyek ellene támadtak és vitatkozni kezdtek Istvánnal. De bölcsességével és a lélekkel szemben, amellyel beszélt, nem tudtak helytállni. Miközben hallgatták, haragra gyulladtak, és a fogukat vicsorgatták ellene. Ő azonban a Szentlélekkel eltelve fölnézett az égre, látta az Isten dicsőségét, és Jézust az Isten jobbján. Felkiáltott, látom a megnyílt eget és az emberfiát, ahogy az Isten jobbján áll. Erre ordítozni kezdtek, és befogták fülüket. Egy akarattal rárontottak, kivonszolták a városból, és megkövezték. A tanúk egy Saul nevű ifjú lábához rakták le a ruháikat. Miközben megkövezték, István így imádkozott: Uram, Jézus, vedd magadhoz lelkemet. Majd térdre esett, és hangosan felkiáltott: Uram, ne ródd fel nekik bűnül. Amint ezt kimondta, halálba szenvedett. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Hallelujah.
Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz: legyetek óvatosak az emberekkel szemben, mert bíróság elé állítanak, zsinagógáiban pedig megostoroznak benneteket. Miattam helytartók és királyok elé hurcolnak, hogy tanúságot tegyetek előttük és a pogányok előtt. Amikor átadnak benneteket a bíróságnak, ne töprengjetek, hogyan és mit mondjatok. Abban az órában megadatik majd nektek, hogy hogyan beszéljetek. Hiszen nem ti fogtok beszélni, hanem atyátok lelke szól majd belőletek. Halálra adja akkor a testvért, az apa a gyermekét, a gyermekek pedig szüleik ellen támadnak, hogy vesztüket okozzák. Miattam mindenki gyűlölni fog titeket, de aki álhatatos marad, mindvégig az üdvözül. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Krisztusban, kedves testvéreim! Még mindig ott dobog szívünkben a karácsony estéjének az éltető szeretete, melyet maga a megszületett Jézus adott ajándékba mindannyiunknak. A fülünkben még ott cseng a szép karácsonyi énekek és a rengeteg jó kívánság. A betlehemi kisded eljövetelének ünnepe örömmel töltötte be a lelkünket, és egy pillanatra úgy tűnt, hogy a világ minden bánata, keserűsége és nyomorúsága megszűnt. Háttérbe szorultak a mindennapok gondjai, mert figyelmünk a közénk született Istengyermekre, Jézus Krisztusra irányultak. Mennyei békét éreztünk a szívünkben. Ma Szent István első vértanúnak van az ünnepe. A betlehemi jászol egyszerű, de mégis csodálatos harmóniájától egy kissé távolabb visz minket ez az ünnep. De nem a karácsonyi hangulatot akarja rombolni, hanem tanítani akar bennünket. A tegnapi ünnep megmutatta nekünk, hogy mit adott az Isten ajándékba. A mai nap pedig irányítást és útmutatást ad, hogy mi legyen az én életre szóló karácsonyi ajándékom. Önfeláldozó életem, Isten és ember szeretete, valamint Jézus tanításának kételkedés és feltételek nélküli megtartása. A mai szentünk a legnagyobb ajándékot adta oda Istennek, amit ember adhat ezen a világon, a saját életét, zúgolódás nélkül. Szent István életéről nem sokat tudunk, csupán annyit, hogy az apostolok kiválasztották diakónusnak, segítőtársnak az apostoli munkába, 6 társával együtt. A Szentírás csupán egy mondatba foglalja össze életének jellemét. Hittel és Szentlélekkel eltelt férfi. De ha többet nem is tudnánk az életéből, mint halála történetét, az is elég volna ahhoz, hogy kikövetkeztessük életének nagyszerű útját. Hisz a mondás is úgy tartja, kinek milyen az élete, olyan a halála. Halála pedig nagyon hasonlított Krisztus halálához, aki életét adta a mi bűneinkért, a mi megváltásunkért. István diakónusban is Krisztus magatartása uralkodott. Azt várta volna az ember tőle, hogy féljen a haláltól, hogy ellenségei előtt igazolja magát, védőbeszédet mondjon. De neki esze ágában sem volt életének a megmentése. Ő még ezekben a pillanatokban is elítélőinek megmentésén fáradozik. Ezért tart hosszú magyarázatot, ezért fedi fel az igazságot. Az apostolok cselekedeteiben olvashatjuk: ti vastag nyakúak, ti körülmetéletlen szívűek és fülűek, mindig ellenálltatok a Szentléleknek, és mint atyáitok, olyanok vagytok ti is. Melyik prófétát nem üldözték atyáitok? Mind megölték azokat, akik az igaz eljöveteléről jövendőltek. Ezek a szavak ajkán nem testi indulatból származnak,
hanem a Szentlélek megvilágosító erejéből, amellyel felfedi az elítélőinek a romlottságát. Szent István megosztotta életét isteni mesterével, és ezért kövek zápora alatt kellett kilehelnie a lelkét. Az első keresztény vértanú halála óta sokaknak jutott már hasonló sors osztályrészül. Üldözést szenvedtek, ha kitartottak Krisztus Urunk mellett. Így látszik, a krisztusi tanúságtétel olykor komoly áldozatokat követel. Sokakat talán nem köveznek agyon, mint Szent István, de Krisztus nevéért nekik is osztozniuk kell a megvetésben, a gúnyban és a kicsúfolásban. A keresztényeknek olykor ma is szembe kell nézniük azzal az elkeserítő, szomorú valósággal, hogy tanúságtételük miatt lenézik, megvetik vagy üldözik őket. A keresztény ember ma is üldözést szenved, mert Istenhez csatlakozott. Istenhez, aki a világba jött, aki a világban volt, de akit mégsem ismert föl a világ, holott általa lett a világ. Övéi nem fogadták be, és így tanítványait sem akarják befogadni. Hallottuk a tegnapi evangéliumban. Jézus már jó előre figyelmeztetett mindannyiunkat a világ gyűlölködésére. Ha gyűlöl majd benneteket a világ, gondoljatok arra, hogy engemet előbb gyűlölt, mint titeket. Ha a világból valók volnátok, mint övéi, szeretne benneteket a világ. De mert nem vagytok a világból valók, hanem kiválasztottalak benneteket a világból, gyűlöl benneteket a világ. Gondoljatok a tőlem kapott tanításra. Nem nagyobb a szolga uránál. Ha tehát engem üldöztek, titeket is üldözni fognak. Ha az én tanításomat megtartották, a tieteket is megtartják. És ezt mind az én nevemért teszik veletek, mert nem ismerik azt, aki küldött engem. Olvashatjuk nagyon szépen Szent János evangéliumában. Ugyanakkor Jézus vigasztalásunkra azt is kilátásba helyezte, hogy aki mindvégig kitart, az üdvözül. Ezért, ha hitünkért és vallásos meggyőződésünkért megvetnek és gúnyolnak bennünket, ez még csak annak a jele, hogy jó úton járunk, és Krisztussal szoros kapcsolatban vagyunk. A tanítványnak nem lehet jobb sorsa, mint a mesterének, ha teljes mértékben betartja tanítását és parancsai szerint él. Őt is megvetették, és nem fogadták el tanítását. Szent István diakónus halála legyen számunkra is példa. Legyen fontos, hogy majd hogyan adunk mi is számot az életünkről. Ebben sem az, hogy hol, mikor, milyen körülmények között, hanem az, hogy milyen lelkülettel, lelkileg megbékélten-e. Az számít, hogy el tudom-e mondani akkor, Istenem, vedd magadhoz a lelkemet. Emlékezzél meg rólam. Erre akar megtanítani mindannyiunkat a mai ünnep. Tanuljuk meg Szent Istvántól életünket úgy élni, hogy kedves legyen az Isten előtt. Mert akkor a mi halálunk is szép lesz, és az ő akaratában térjünk majd vissza az Atyához. Amen. Most pedig valljuk meg közösen hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadott a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön elítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem a katolikus Anyaszent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását
és az örök életet. Amen. Testvéreim, Krisztus első vértanújának hitével imádkozzunk mennyei Atyánkhoz. Add, Urunk, hogy egyházat hivatott tanítói Szent István meggyőződésével és a Szentlélek erejével hirdessék hitünk igazságait. Kérünk téged, hallgass meg minket! Adj, Urunk, békét a népeknek, szent vértanút közbenjárására, aki még haldokolva is a megbékélést hirdette. Kérünk téged, hallgass meg minket! Add, Urunk, hogy szívből megbocsássunk ellenségeinknek, és őszinte jó akarattal imádkozzunk értük. Kérünk téged, hallgass meg minket! Engedd, Urunk, hogy halálunk óráján mi is bizalommal imádkozhassuk. Uram, Jézus, vedd magadhoz lelkemet. Kérünk téged, hallgass meg minket! És végül engedd, Urunk, hogy kedves halottainknak megnyíljék az ég, és egykor velük együtt mi is láthassuk jobbodon a mi Urunkat, Jézus Krisztus. Kérünk téged, hallgass meg minket! Mennyei Atyánk, add, hogy Szent István első vértanút hitével tanúskodjunk igazságodról, és az ő szeretetével munkálkodjunk mi is embertársaink javán, Krisztus, a mi Urunk által. Amen.
áldozatok testvéreim, hogy az én áldozatom és a tietek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindnyájunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Urunk Istenünk, fogadd szívesen áldozati adományainkat, amelyeket odaadó szeretettel szentelünk neked. A mai napon is felajánlunk Szent István vértanú dicsőséges emlékünnepén, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Fölemeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Az ige megtestesülésének titka által dicsőséged új fénye ragyogott föl nekünk, hogy amikor látható alakban ismerjük meg az Isten, a láthatatlan világ szeretetére gyulladjunk általa. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ, mert fiad a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott. Megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt.
Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségi. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Áldodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat, Gergely főpásztorunkat, László segédpüspökét, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk, Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atyaisten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Isten emberré lett, hogy mi Isten gyermekei lehessünk. Ezért merünk így imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek,
Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Jézus Krisztus születésekor az angyalok békét hirdettek a földnek, ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, békefejedelme, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékunkba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
Istennek dicséretet. Alleluja, glóriát, Alleluja, glóriát, ma az ég és föld ura, eljött hozzánk, földre száll. Alleluja, glóriát, ma az ég és föld ura, eljött hozzánk, földre száll. Szeretetből Istenünk egyszülöttjét küldte el, megváltást hoz mi nekünk, a neve Emmanuel. Énekeljünk glóriát, szárnyaló alleluját, dalunk szálljon égbe fel. Dicsőítsük az Atyát, szent lelkét és szent fiát, mindörökké. Amen. Dicsőítsük az Atyát, szent lelkét és szent fiát, mindörökké. Amen. Gida Jenő, itt van a szép víg karácsony, itt van a szép víg karácsony, élünk Dion friss kalácson. Mennyi finom csemege, kicsi szíved remege, karácsonyfa minden ága, csillog-villog csupa drága. Szép mennyei üzenet, kis Jézuska született.
Karácsonyi imádság. Mennyben lakó én Istenem, könyörgöm, mindig légy velem. A te nevedet sóhajtozom, karácsonyért imádkozom. Zárd be szívem a rossz előtt, a jóra adj elég erőt. Áld meg karácsony ünnepét, küld el Jézus szeretetét. Ó kedves Jézus, ó irgalmas Jézus, imádlak lelkem mélyéből, szeretlek tiszta szívemből, neked élek, neked halok, ilyen vagyok életemben és halálomban. Amen. Istenem, hiszek te benned, mert te örökké igazmondó vagy. Istenem, remélek te benned, mert te végtelenül hű és irgalmas vagy. Istenem, mindenek fölött szeretlek téged, mert te végtelenül jó és szeretetre méltó vagy. Amen. Könyörögjünk. Istenünk, köszönjük irántunk tanúsított sokszoros irgalmadat, amellyel elhoztad nekünk Szent Fiad születésekor az üdvösséget. Szent István vértanút ünnepével pedig megörvendeztetsz minket, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála. Az Úrangyala köszönti a boldogságos Szűz Máriát. És lélek fogadás Szentlélek Szent Fiát. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érektünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Íme az Úrnak szolgáló leánya. Legyen nékem a te igéd szerint. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érektünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. És az ige testélőn. És mi köztünk lakozzék. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érektünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Imádkozzál érettünk Istennek szent anyja, hogy méltók lehessünk a Krisztus ígéreteire. könyörögjünk. Kérünk téged, Úristen, öntsd el bűnbe szent kegyelmedet, hogy akik az angyali üzenet által Szent Fiadnak, Jézus Krisztusnak megtestesülését megismertük, az ő kényszenvedése és keresztje által a feltámadás dicsőségébe vitessünk. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Imádkozzunk az elhunyt hívekért. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Adj, Uram, örök nyugodalmat nekik. És az örök világosság fényeskedjék nekik. Nyugodjanak békességben. Az Úr Jézus szent nevében. Istenünk, te három püspököt arra választottad ki, hogy igazságodnak őre, az üldözötteknek védelmezője,
és népednek jó pásztora legyen. Add, hogy mielőbb szentjeid között tisztelhessük, tanítása és példája, világító jel legyen mindannyiunk számára. Amen. Istennek segítsége maradjon mindenkor mi velünk. Amen. Isten fia,